A télvégi tavaszi munkák kezdetekor már látszik, hogy az időjárás miatt idén is várhatóak kellemetlen meglepetések a gazdaságokban. Az enyhe tél miatt például Kujáni László tanyáján a gyümölcsösökben már piroslanak a rügyek, sőt, egy részük már el is fagyott. Ez az egy élő van, a többi megfagyott, ezek megfagytak, ez itt él, tehát amelyik piros az él, megfagyott, ezek itt megfagytak. Így néznek ki azok az elfogyott rügyek, amelyek nem bírták ki az idei tél mínuszait. Átlagosan 30 rügyből 10 maradt meg eddig. Akár a szántóföldi termesztésben, akár itt a kertészetben. Január végén korai pirosbimbos állapotban volt a kajszi. Ez nem jó. Január végén kellene abbahagyni a mennyugalmi állapotot. Már a korai kajsziknak 70-80%-a megfagyott. Ilyen, hogy Aurora, Big Red, Tsunami, Goldrich, Silred, Silverkot, néztem ezeket a fajtákat, már a rügyek nagy része megfagyott. A később fakadó termőfajtáknál egyelőre még nem jelentkezett fagykár, így reménykedhetünk benne, hogy a mandula, pannónia, bergeron és gönci kajszi barackfák bőtermést hoznak, ha az időjárás is úgy akarja. Attól tartok, hogy most lesz egy kis lehűlés, aztán majd később márciusban lesz egy nagyon nagy lehűlés, de addigra virágozni fognak a csonthéjasok, a kajszi biztosan. És hogyha akkor jön egy mínusz 7-8 fokos hideg, az már olyan nagy probléma, hogy nem is nagyon tudunk ott már védekezni. A gazdák nagyjából mínusz 3-4 fokig tudják megvédeni különböző eszközökkel a gyümölcsösöket a fagytól. Ez az őselemek igazi harca. Lehet például védekezni füstöléssel, ami viszont szélben semmit nem használ. Vannak, akik fagygyúgyertyákat raknak le a gyümölcsösben, és így fűtik a fákat, és érdekes módon a vízpermet, és így a jég is bevethető fagykár ellen. Lehet öntözni, ahol be vannak rendezkedve, lehet öntözni, és hogyha jég alatt van a virág vagy a rügy, akkor nem fagy meg, vagy nem valószínű, hogy megfagy. Akkor vannak olyan gépek, ami gázpalacka, ugye most a gázról ne is beszéljünk, vagy átalakítottak némelyet úgy, hogy bálát raknak, szalmabálát raknak bele, és akkor én sárkánygépnek nevezem ezt viccesen, és akkor traktorra vontatják, és akkor nagy ventilátor nyomja a forró levegőt a fákra. Ez is megoldás. Nagyon nehéz, 10 percenként vissza kell ugyanoda jutni. Az enyhe tél az őszi vetéseket is megviselte, hiszen így a kártevők és kórokozók már ott vannak a növényeken. Ott van a vörös rozsda, akkor ott lehetnek a levéltetvek, tehát ezek mind károsítanak. Azzal kezdjük a szezont, hogy már védekezni kell az őszi vetésekbe. És ami csúcs, tehát még jégtörő mátyás előtt vagyunk, már az őszi árpa szárba indult. Tehát február vége felé még nem kellene szárba indulni a növényeknek. Azt, hogy mi lesz az időjárás végső hatása, milyen tavasz lesz, nem lehet megmondani, ahogy azt sem, hogy lesz-e elég csapadék. Minden esetre a gazdáknak már rögtön azzal kell foglalkozniuk, hogyan tudják megállítani a betegségeket.